lejjebb, fáradj beljebb. Számodra mit jelent ez a Klinita díj? Hát nagyon örülök neki, hogy megkaptam ezt a díjat, mert igazából ez egy elismerés számomra, hogy egy ilyen nagy cég, mint a Klinita elismeri a munkámat. Hogyan határozza meg ez a díjazás ezt az évedet? Mert ugye ez egy évre szól, itt a minden hozzájáruló kedvezmény és újdonság, vagy a mindennapjaidat is? Hát igazából szerintem tehát alapvetően így nagyon nagy változás nem lesz, mert ugye eddig is használtam a Klinitát, és ugye nagyon szeretem. De nyilván a vendégektől azért ez egy pozitív visszajelzés, mindig mondják, hogy láttam, hogy kaptál díjat, és mindig érdeklődnek, úgyhogy ez azért így jó érzés. Mivel jár ez a díjazás? Van neked ebből valamilyen előnyöd, vagy... Hát kaptam ajándékba ugye ezt a tetoválógépet, az iFlight, amit nagyon szeretek vele dolgozni. Illetve ugye ez egy elköteleződés a Klinita felé, hogy még jobban megismerjem, még több terméket kipróbáljak, mindenféle tanfolyamokon vehetek részt, úgyhogy már nagyon várom. Szuper! Mi vezetett téged a sminktetoválás irányába? Hát ez úgy kezdődött, hogy nekem nővérem, ő is kozmetikus, és nagyon régen elkezdett tetoválni, és érdekelt először a sminkelés, mindig bejártam hozzá a kozmetikába, és akkor mindig beleturkáltam a smink cuccaiba. Hát kb. 10 éves lehettem körülbelül. Jó korán kezdted. Igen, úgyhogy ez ilyen szerelemmé vált, szóval inkább a sminkelés, ami érdekelt, de nyilván az arckezeléseket is nagyon szerettem, meg érdekelt a bőrápolás. Elég problémás bőröm volt, úgyhogy fontos volt számomra, hogy mindenképpen minőségi termékeket használjak. Aztán utána úgy döntöttem, hogy én is kozmetikus szeretnék lenni, és így elmentem hozzá tanulónak. Majd amikor végeztem az iskolával, akkor ő elment szülési szabadságra, és akkor én vezettem az üzletet. És hogy jött a sminktetoválás? Ő is tetovált, és nyilván ebből jött ez az egész. Tehát, hogy fontos volt, hogy egy tartósabb szépséget helyezzek fel a nők arcára. Szuper! Hol ismerkedtél meg? Ugye mondtad, hogy a nővéred segített tulajdonképpen hozzá, hogy ezt a pályát választ, de hogy mi volt az a pillanat, vagy az a meghatározó pillanat, akár vendéggel, vagy bárhol, amikor így azt érezted, hogy ez a te utad, mert jó régóta csinálod, tehát. Hát igen, most számoltam ki pont, hogy lassan 18 évet tetoválok, úgyhogy azért volt egy pár tapasztalatom így a vendégekkel kapcsolatban. Igazából nekem ez egy kreatív munka, szóval ebben tudom így a legjobban így kiélni magam. Nyilván ez mindig a vendégekre kell egyénileg szabni magát ezt a tetoválást, tehát nem lehet mindenkinek ugyanazt csinálni. Fontos, hogy a vendég ugye mi az, amit szeretne, mi az, amit ki lehet belőle hozni, és ugye ezt a kettőt kell összehangolni ahhoz, hogy jó legyen a végeredmény. És ugye ezt a Klinita díjat, te száraz szemöldök kategóriában kaptad meg. Ez azt jelenti, hogy neked ez a kedvenc technikád, vagy csak ezt csinálod? Nem, végzek mindenféle szemhéjtetoválást is, füstös, illetve szempillerősítő vonal, kontúrvonal, szájtetoválást is, de leginkább ugye a szemöldök az a legjobban meghatározza az arc karakterét, úgyhogy nekem ez a kedvenc technikám, illetve azért ugye a szálazás, mert ez elég nehéz és nagyon sokat kell ahhoz gyakorolni, és tényleg egy művészi végeredményt lehet kapni, hogy a vendég nagyon boldog legyen. És miért gondolod, hogy ez a szálas technika
jobb vagy több, mint mondjuk egy púderes? Vagy te ezt hogy látod? Hát mivel én régóta tetoválok, ezért ugye abban az időben, amikor elkezdtük a tetoválást, még ezek a nagy, satírozott, háromszöges szemöldököket kérték a vendégek. És ugye most is azért még nagyon sok mindenkinek a tetoválással kapcsolatban ugye ez van a fejében. És nem hiszik el, hogy lehet ennél sokkal természetesebb technikát is alkalmazni. Igazából most már szerintem a világ egyre jobban a természetesség irányába megy, úgyhogy igazából nekem ezért vált be annyira ez a technika, én azért szeretem. Nekem ilyenek a vendégeim is, tényleg ez a nagyon minimális, ne látszódjon, de tényleg valamit szeretnék egy kicsit változtatni magamon, úgyhogy ezért szeretem nagyon. Ez nagyon érdekes, mert nekem az a tapasztalatom, hogy aki ilyen régóta tetovál, valahogy utána nem jön az a változás a kezébe, a technikák iránt, vagy még ha próbálkozik is, de sokkal nehezebb átváltani egy finomabb technikára, és hogy nálad ez abszolút nem látszik a munkáidon, hogy te egy régi vágású tetováló művész vagy. Szóval a megújulás akkor neked az egy jó dolog, jó leső dolog. És már majdnem válaszoltál is a következő kérdésemre, hogy milyen a kereslet, kik keresnek meg téged többnyire? Úgy mondtad, hogy a természetességet kedvelő vendégek, de ugye régről neked vannak olyan vendégek is biztosan, akik megszokták ezt még a hagyományos sminktetoválást. Hát igen, de ők is azért belátják, hogy már egyre jobban a természetesség az, ami ugye előtérbe kerül, és próbálnak ők is változtatni. Úgyhogy nekem így a szőke világos hajú nőknek a sminktetoválása az a specialitásom, azt szeretem. Szerintem ők az, akik így a legjobban tartanak a sminktetoválástól. Még mindig tényleg nagyon sok mindenkinek ez meghallja ezt a szót, a sminktetoválás, vagy szemöldöktetoválás, és akkor ez a szögletes elejű, íves, sötétkék börtöntetoválás jut az eszébe. Igen. És a határos. Tehát, igen, hogy egy szemöldök vele szembe jön, vagy velem annyira erős. Csak sminktetoválsz, vagy kozmetika is, vagy mivel foglalkozol? Mivel keresnek még meg téged a vendégek? Utóbbi 5 évben körülbelül már csak tetoválással foglalkozok, illetve az elmúlt 4 évben elkezdtem az eltávolítással is foglalkozni, mivel rengeteg rontott tetoválás van, és ezekre nem lehet ezt a természetes technikát alkalmazni, úgyhogy mindenképpen el kell előtte távolítani. Nagyon jó. Szuper. Milyen kérdésekkel érkeznek hozzád a vendégek? Értem ez alatt, hogy ha valaki túlzottan extrém kéréssel fordul hozzád, igyekszel ezt a vendéget egy picit a természetesség irányába terelni, vagy igazából a vendég kiszolgálás a cél minden esetben? Szóval inkább most, hogy már vannak weboldalak és referenciafotók, nem úgy, mint a korábbi időkben, szerintem azért a vendégek elég jól így megnézik, hogy kihez mennek. Szóval minden tetoválónak van egy stílusa, és végignézik, hogy melyik az, amelyik ő nekik szimpatikus, és nyilván ez alapján mennek először. Persze vannak azért extrém esetek is. Én minden esetben azért próbálom a vendégeket lebeszélni ezeket a nagyon szélsőséges, nagyon durva dolgokról, hogyha tudunk kompromisszumot kötni, nyilván a két oldalnak találkoznia kell, akkor elkészítem a tetoválást. Én egyébként mindig először óvatosabban szoktam dolgozni, és inkább a korrekciónál szeretek ráerősíteni. Ez a kevesebb több. Igen. Viszont, hogyha azt látom, hogy nagyon nem tudunk megegyezni, vagy valami olyat szeretne, amihez én nem akarom a nevemet adni, akkor nem tudom elvállalni. Igen, ez abszolút szimpatikus.
Hogyan tudod összeegyeztetni a munkádat a családdal? Mert ha jól tudom, akkor neked van egy kisfiad. Igen, most lesz majd áprilisban 5 éves, óvodás, úgyhogy én igazából csak délelőtt szoktam dolgozni, és hogyha végeztem, akkor pedig egyből megyek érte az óvodába, és akkor utána együtt töltjük a délutánt. Jobb esetben, de azért valamikor még otthon is van plusz feladat, így marketing, meg kartonozás, szóval azért mindig belecsúszik 1-2 óra plusz így néha. Te kezeled egyébként a weboldalad és a különböző közösségi média felületeidet? Igen, én voltam egy ilyen weboldalfejlesztő tanfolyamon, illetve Facebook hirdetés, most is éppen egy hasonlóban vagyok benne, egy csoportban. Igazából vannak konkrét elképzeléseim, és ezt csak én tudom megoldani, vagy megvalósítani, amit szeretnék. Úgyhogy úgy voltam, hogy inkább megtanulom, és megcsinálom olyanra, amilyenre én szeretném. Gratulálok! Minden anyaként, feleségként, szakemberként, és hát te vagy a saját magad marketing felelőse is, megállod a helyed, eszméletlen, ezért is szeretem egyébként a mi szakmákat, mert annyi kreatív ember tartozik ide, és olyan sokoldalú mindenki, hogy igazán kiélhetjük magunkat. Köszönöm, Zsófi! Én is köszönöm szépen! És minden jót kívánok, sok munkát a jövőben, és ebben az évben aktivizáljuk a klinikás feladatokat, és sokszor fogunk még találkozni. Rendben, szuper, mert alig várom. Köszönöm szépen! Köszi szépen! Ahogy látjátok, Zsófi gyönyörű környezetben fogadja vendégeit. Aki ide betér, az biztosan jól fogja magát érezni. Az üzlet Budapest egyik legfrekventáltabb terén, az Oktogonnál található. Zsófi mind a magán, úgy az üzleti életben is szuper szervező, így aki el szeretne hozzá látogatni, nem kell hónapokat várnia időpontra, amelyet egyébként telefonon, e-mailben vagy az online időpontfoglaló rendszerében is lefoglalhat. Balogh Zsófi történetét láthattátok, hallhattátok, következő alkalommal egy külföldi szakember történetével ismerkedhettek meg.